de egy pár gondolatot így papírra vetettem, amit szeretnék megosztani mindnyájatokkal. És pedig len az, hogy kevés emberpárnak adatik meg ez a ritka alkalom, hogy elérik az 50 éves házassági évfordulójukat. Talán a családunkban is nincs is olyan, aki ezt megérték. Ez az évforduló a szívetekben öltött tegnap, az együtt megtett utak ünnepehez. Most titeket ünnepelünk. Életutunkban sokszor úgy emlegetjük életutunkat, hogy milyen hamar elrepült ez az idő, így szoktuk mondani, de ha filmen levetítenénk az életünket, és leperegnének az 50 év előtti napok, bizony elcsodálkoznánk, hogy mennyi rengeteg történések voltak az életünkben, amire talán még sok mindenre nem is emlékszünk. Ti ketten, Gyuri és Erzsike, tata, mama, 50 éve egymáshoz tartoztok. Jóban, rosszban kitartottatok egymás mellett. A bánatban vigaszt nyújtottatok egymásnak, az örömötökben pedig együtt osztottatok. Megbecsülésben, szeretetben, és ami a legfontosabb, hűségben. Életet adtatok két drága fiúnak, akik viszont megajándékoztak benneteket a gyönyörű Meirával, a drága Dáviddal és a kis Erzsikével. Ennél nagyobb öröm nem érhetett volna titeket az életben, gondolom. Bár a családotok távol élnek tőletek, de én a szíveitekben mindig hozzátok közel. Így van, fiú? Most itt mi mindnyájan ünnepelni jöttünk titeket. Kívánjuk, hogy a további életetekben mindazt a jót és szépet, ami számotokra a boldogulást, az örömet jelenti, azt egészségben, gyermekeitekkel és szeretetben együtt töltsétek. Isten áldása rátok! Köszönjük szépen! És Madács Imre még a következőket mondta, aki fáradul, melléd rendelt az ég, becsüld meg, szorítsd meg kezét, és ha minden álmod valóságá válik, akkor se feled, légy hű, mint halálig. Isten éltessen benneteket! És fogadjátok szeretettel Krista bácsitól és tőlük. Isten! Jaj, köszönjük szépen! Jaj, de gyönyörű! Krista bácsinak egyetlen dolog nem tetszett, hogy az 50 év nagyon kicsi betűvel van oda felírva. Nagyon szépen köszönjük, Krista! Köszönjük szépen! Köszönjük! El lehet tenni innen, és aztán... Hát jó, de akkor nem látlak. Majd Ja, jó. Anyukám, nézzél rám! Puszi! Puszi. Tegnap leültem.